A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Elmaradt a csodák napja, Messi az aranylabda. Ezzel a kis rímmel köszöntöm a kedves nézőket a kezdőkörben. Két témát is tulajdonképpen felkonferáltam ezzel, de az egyiket egyáltalán nem fogjuk érinteni, csak eszembe jutott, hogy a Fradi Újpest derbin a magyar költészet újra régi fényében tündöklött. Nagyon szellemes és rímes volinókat láttunk, legalább olyan szellemeseket, mint amiket én az előbb mondtam, de a téma a másik az aranylabda, arról azért beszélünk természetesen itt a stúdióban, hiszen mégiscsak az előző nap fő foci történése volt, és mindenkinek van róla markáns véleménye. Itt van velünk Németh Krisztián kollégám, a FEOL és a Médiacentrum sportszerkesztője, Kaiser Tamás, sportál.hu szerkesztője, a műsor egykori ötletgazdája, manapság vendég benne, és Horog László. Apukánk. Igen. Az jutott eszembe, hogy ma van a takarékoskodás világnapja, úgyhogy ezekkel a hülye poénokkal takarékoskodja. Nekem ez nem jutott eszembe, látod, de nem is vagyok egy takarékos típus. Igen, szóval, hogy bevallom őszintén, én tegnap véletlenül kapcsoltam oda, és akkor szembesültem vele, hogy ilyet most adják át az aranylabdát, ami szerintem már önmagában nem miattam, de van egy ilyen általános apátia egy kicsit, hogy szerintem nagyon régen megkopott a fénye ennek a dolognak. Lehet, hogy valamikor egyébként tényleg jelentett valamit, olyannyira, hogy itt szabályokat kellett módosítani, hogy tényleg a legjobb játékosok megkaphassák, vagy éppen ne kaphassák meg, európai vagy Európában focizó, ugye elég sokáig. Maga a szavazás is, hogy a sportújságírók választottak, aztán ezt is összevonták a egyébként kiváló FIFA egyéb szavazásaival. Szóval titeket mennyire lepett meg, vagy frappírozott, hogy Lionel Messi története, vagy karrierje során 8-szor is megkapta az aranylabdát, hogyha eddig a nem tudom, legmagasabb és fokozhatatlan jelzőket már mind elmondtuk vele kapcsolatban, ez tesz-e még bármit hozzá az ő pályafutásához? Mert hát ugye, ha valaki nem tudná, Messi kapta az aranylabdát. Van ez a csávó, úgy hívják, hogy Erling Haaland. Mindent megnyert, amit lehet. Mindenhez hozzá is tette a magáét, tehát gyakorlatilag elképesztő mennyiségű gólt, és nem mondom, mit csinált, mert hogy az ide, de hogy elképesztő mennyiségű gólt rúgott. Premier League, megnyerte a világ legerősebb bajnokságát, ott gólkirály lett, megnyerte a Bajnokok Ligáját. És akkor itt van Lionel Messi, oké, egy évvel ezelőtt megnyerte a VB-t. Ki emlékszik rá, hogy a mai világban az egyik óriási dolog, hogy megnyerte a VB-t. Hagyjuk, hogy minden idők legrendhagyobb VB-je volt, ugye a rendezési időpont miatt. Van, aki szerint ugye megnyerették vele, mert muszáj volt neki. De hát a Paris Saint-Germainben évek óta a csávó semmit. Eligazolt egy olyan ligába, ahol olyan játékosok tudtak tényleg meghatározóvá válni, akik ma az NB2-ben játszanak. És megkapja az aranylabdát. Szerintem halálnevetség tárgy lett az egész. Hogyha van egy olyan elmélet, hogy megnyerették vele, akkor tulajdonképpen az aranylabdán sem lehet csodálkozni, hiszen ez még ugyanahoz a presztízshez, ugyanahoz a történethez tartozik. Lionel Messi nyerjen végre egy VB-t, és a VB után kapja meg újra aranylabdát. Vagy egy néhány évvel ezelőtt mondod ezt egyébként. Ronaldo sokkal egy futballista. Voltak ilyen évek, és majd mindjárt beszélünk erről, csak néhány évvel ezelőtt mondod ezt, hogy Messi nyeri. Eszembe jutott az a régi, nagyon szerette, volt egy ilyen reklám, egy francia kis autónak a reklámja, amikor a aranyban Fiat? Úszó. Fiat? Nem. Aranyban úszó arab hercegségben ugye mondja a sejk a fiának, hogy mindent ő fog örökölni, de erről a kis autóról le kell mondania, és mondja a fiú, hogy de miért, mert nem elég drága, fiam. És az őt a teszem, hogy a Haaland is minden, csak nem elég drága a Messihez képest, amikor még ugye arról szólt, hogy Messi volt a legnagyobb marketing értéke a futballnak, de most már ez sincs, én őszintén ezért csodálkozom, de valóban úgy gondolom, hogy ez egy ilyen, nem tudom, ilyen kvázi életpálya jutalom volt. Bár egy világbajnokság megnyerése, tegyük hozzá, nyilván ez a szakmai érv itt a kalapban, Haalanddal ellentétben, aki ugye a norvég válogatottat nem tudja felemelni a maga szintjére, mondhatjuk, hogy hát Messi nyert egy világbajnokságot. Így a VB miatt ez talán nem annyira föltől elrugaszkodott most, az más kérdés, hogy az elmúlt 15 évben
ketten nyerték Ronaldóval, nyerték egyszer a Modric, aki a Real mindent megnyert, a VB-nek tényleg a legjobb futballistája volt, és úgy visszamenve egy kicsit az elmúlt évtizedekbe, hogy az teljesen nyilvánvaló volt, hogyha van egy EB, és az EB legjobbja, vagy az aranygólszerzője lesz az aranylabdás. VB, VB döntős, VB aranyérmes, aranylabdás. És itt volt a 2014-es VB, ott én már gyanakodtam, hogy Manuel Neuer volt szerintem a VB legjobbja. Egyrészt kapusnak ritkán adják oda, Lev Jasin megkapta 60 évvel ezelőtt, de igazából mindig a csatárok voltak nyerő helyzetben. Mondjuk amikor az olaszok 2006-ban VB-t nyertek, ott Cannavaro kapta az aranylabdát, és elképesztően futbolozott, tehát elődöntő döntőn nem lehetett átvinni rajta a labdát. Ott, ha nem ő kapja, akkor lehet, hogy Grosso, vagy valaki más abból az olasz csapatból, de az biztos, hogy 94-ben a világ legjobb futballistája volt Romário. A Barcelonában mindent megnyert, a brazilokkal a VB-t nyert, de dél-amerikai játékosként az volt a szabály, hogy európainak kell kapnia. 95-ben megváltoztották George Weah miatt, aki BL-t nyert, illetőleg hát Libéria toronymagasa mindenők legjobb futballistája, akkor az volt csak a szabály, hogy Európában játszon. Most már nincsenek szabályok, tehát bárki nyerhet, de az biztos, hogy én úgy gondolom, hogy el van túlozva, és itt jön az elképesztő marketing, hogy azt mondják, hogy hát Holland még majd nyerhet, persze 23 éves, bármikor győzhet még, de kicsit valóban eltolódott ez a világ arra, hogy ki az a két futballista, aki a legnagyobb üzletet jelenti, és mellettük nem engednek kinőni senkit. De itt álljunk már meg egy szóra, tehát azt azért komolyan gondoljuk, hogy Messi az aranylabda, és Ronaldo nem került be a legjobb húszba. Hát vicc. Hát 156. Gyakorlatilag itt nem játszik jó bajnokság. Tehát figyelj, én rühellem ezt a szaudi dolgot, hogy most ez a módi, hogy oda elmennek. Azt, hogy valaki zeniten túl elmegy, az egy dolog. De hogy ilyen Milinkovic-Savicsok erejéig tejben elmennek Szaúd-Arábiába, undorító, hány inger keltő. De hát egy jóval jobb bajnokság, mint az amerikai. Hagyjuk már. És hát tényleg komolyan gondoljuk, nem feltétlenül jobb hogy Ronaldo, de az amerikainál jobb. Tehát biztos, hogy jobb az amerikainál. És komolyan gondolják ezek az emberek, hogy Ronaldo nincs a 20-ban és Messi a legjobb. Nézd, Tomi, szerintem bár fociban tényleg nincsen, ha abban szerintem biztosak lehetünk, hogy ha Ronaldo nyerte volna a világbajnokságot a portugál válogatottal, vagy mondjuk bejut a döntőbe és nincs ott Messi, sokan azért imádkoztak, mert ugye úgy alakult a VB, hogy akár összejöhetett volna egy argentin-portugál valami nagyon komoly tétért, és akkor aztán végképp, mint egy pisztolypárbajban a nagy klasszikus Westernnek végig le lehetett volna zárni ezt a most már évtizeden átívelő csatározást, hogy Ronaldo vagy Messi. Hát Ronaldo ugye hamarabb kiesett a VB-ről, és valóban ő nála hangsúlyos volt, hogy eltemette magát egy no-name ligában, míg Messinél, aki elment Beckham klubjába, tehát még most is úgy tudott váltani egy egyébként valóban gyenge bajnokságba, hogy az marketing értékben ilyen a világ figyelmének a középpontja legyen. Jó, csak Ronaldo, ne felejtsük el, hogy oké, tavaly összerúgta a Port Ten Haggal, de Ronaldo még tavaly is a világ legerősebb bajnokságában játszott, Messi meg már tavaly is a 7., 8. Jó, papíron kinevezik 5. a franciát, de hát nem az. Tehát hogy azért nem az. Hát két aspektusból lehet szerintem ezt vizsgálni. Én valami szintén nem nagyon tudtam, hogy tegnap itt pont a Lazio Milán meccsen. Még jó, hogy itt vagyunk. A Lazio Milán meccsen egy időben van az aranylabda, úgyhogy inkább azt néztem, a futballt. De hát nem mondtam, hogy meglepődtem, hogy az első háromba került Messi, de azért magában tényleg érdekes, főleg, hogyha Mbappéval, mert azért őt is említsük meg. Ne csak Haalandot, szóval... Mbappé is csak a Paris Saint-Germainben játszik. Tehát a francia bajnokságban ne legyen már aranylabdás. Mbappét egy elrontott, nem általala elrontott zicser választotta el attól, hogy világbajnok legyen, úgy, hogy 3 gólt lőtt egy világbajnoki döntőben. Tehát, hogyha valakinek oda lehetett volna adni egy világbajnokság alapján, akkor Mbappénak egész nyugodtan, Messinél a klubjában sem volt gyengébb, ugyanarról a klubról beszélünk, tehát most speciál Mbappé szerintem simán megérdemelte volna, mint ahogy De Bruyne is egyébként a Manchester City miatt, és Haalandról meg valóban igen, ne beszélünk. Igen, csak azért visszatérve egy picit a marketing értékre, azért Messi mégiscsak az argentin válogatott a történelmi magasságokba repítette. Ahogy te fogalmaztál, hogy egyfajta életműdíjnak is felfogható ez, hát akkor miért nem adtak neki azt? Hát ezt mondtam is. Mert még aktív. Igen, tehát most
Mert hogy most elment Amerikába focikázni, az azért nem akkora sportteljesítmény, mint amit Haaland vagy Mbappé vagy De Bruyne csinál, mert akkor ennyi elővel tulajdonképpen a fehérvári Pennarégia-díjra is jelölhetjük Messit, nem? Mert ez körülbelül annyi... Nem egy rossz ötlet. Egy kicsit olyan szerintem ez az egész, mint hogyha így a nemzetközi futballvilágnak, főleg a pénzügyeiért, vagy a még több pénzből, még annál is többet csináló emberei között egy ilyen pánik lenne, hogy még egy utolsó tényleg sajtoljunk már ki ebből a Messi-Ronaldo érából, mint hogyha tényleg azok a egyébként elképesztő tudású klasszisok, Messi is az természetesen fénykorában mindenképpen az volt, meg Ronaldo is, de hogy ezek a mostani aktív, elképesztő tudású klasszisok önmagukban csak azzal, amit a pályán csinálnak, nem lennének elegendőek. A focit olyan szinten akarják már eladni, és azt mondják, hogy egy Haalandra is föl lehetne azért nagy sztorikat húzni, de tényleg, ha csak azt nézzük, hogy megnyerte a PL-t, megnyerte a FA kupát, megnyerte a Bajnokok Ligáját, és rúgott 56 gólt az előző szezonban, hát akkor azt mondom, hogy ezt ember nem tudja utána csinálni szerintem az elkövetkező 10 évben egészen biztosan, ha csak ő nem maga, saját maga, a világ legjobb csapatában játszva. És ez nem volt elég. Ugyanúgy, ahogy Wesley Snydernek nem volt elég 2010-ben, hogy ugyanezt megcsinálta a gólkirályságot leszámítva, plusz még a világbajnokságot döntőt játszott a holland válogatottal. Lewandowskinak nem volt elég a trilliárd gól meg a BL győzelem. Lewandowski nincs a Covid, azt megnyerte volna. Én utólag gondolom, hogyha kicsit tisztességesek, akkor kiosztják az aranylabdát 2021-ben, és akkor Lewandowski biztos, hogy visszamenőleg megkapja. Egyébként érdekes ez, mert én úgy gondolom, hogy az elmúlt 5-6 év kapcsán egészen biztos, hogy Mbappé a világ legjobb futballistája. Vele Kolo Muani most kibabrált, mert hogyha azt az ígyszer több belövi, akkor én úgy gondolom, hogy ember nem tudja elvenni tőle az aranylabdát, nem Muanitól, hanem kollégájától, de az biztos, hogy nagyon nehéz. Tehát korábbi években, mint utaltam rá, hogy egy EB-VB arany, hogyha adott esetben nem volt olyan szintű, a Dél-Amerika kupa vagy a afrikai bajnokok nem volt olyan jelentős, akkor biztos, hogy annak a VB-nek vagy az EB-nek a legjobbja kapta. És most megváltozott a világ, hogy akkor is odaadták 6-szor Ronaldónak, 8-szor Messinek, amikor nem feltétlenül érdemelték meg. Nem tudom, nekem az a furcsa, most így belegondoltam, hogy ha egy sportoló vagy egy futballcsapat teljesítményét mérjük, akkor azt soha nem tesszük naptári évben. Hát ezt most változtatták meg nemrég. Most ugye az volt a szabály, hogy a tavaly augusztustól idén júniusig tartó időszakot nézték, ami egyébként nem egy futballdekád vagy egy futballév, hanem annak a fele mondjuk, hiszen mondjuk jó, hogy teljes, egy bajnoki szezon mondjuk így, viszont hát középre esett egyébként egy világbajnokság. Egy világbajnokság, így van. Amit önmagában egyébként szerintem, amilyen ez a VB volt, vagy ahogy oda került, az szégyen teljes, de hát ezzel együtt nyilván engem kell értékelni. Engem sokkal érdekesebb kérdés foglalkoztatott, hogy most Messi, vagy Haaland, vagy a Mbappé, hogy Szoboszlai vajon mikor kerül fel arra bizonyos listára. Pont ezt akartam mondani, hogy lezárva ezt a témát, mert nem ennél több, mint már Zoli a műsorvezető, hogy az a jó hír, hogy szerintem a következő évtől nagyon-nagyon sokáig az aranylabdának lesz fehérvári vonatkozása, mert előbb-utóbb, és szerintem jövőre már, ha a top 20-ban még nem is, de a listára felkerül Szoboszlai Dominik. Ebben én is szinte biztos vagyok. Hát a FIFA szavazáson a legjobb U21-es játékosok között ben volt az 50-ben biztos, de talán a 30-ban is. Igen, és ugye ne felejtjük el, hogy nyilvánvalóan mindezt a futballista teljesítményével és a labdarúgó tudásával érdemli ki. Egyébként pedig a Liverpool játékosaként és a Premier League játékosaként a marketing értéke sem gyenge. Bár tényleg lezárva a témát, pont az jutott most az előbb eszembe, hogy Tomi ilyen felháborodottan említette, hogy a hanyadik bajnokság mondjuk a világon az amerikai vagy a francia, hogy nagyon régóta a Premier League a világ szerintem elismerte legjobb bajnoksága. Ehhez képest én legalábbis úgy emlékszem, hogy Ronaldo az összes aranylabdáját a Real Madrid játékosaként kapta, ugye neki is van 7. Messi az összeset nyilván Barcelona, Paris Saint-Germain, illetve most Messi már... Messi ki se próbálta magát. Tehát, hogy és ki se próbálta magát, hogy a Premier League bármilyen jó ezzel a Messi-Ronaldo érával nem tud mit kezdeni, és nem tud aranylabdást adni, miközben mindenki azt mondja, hogy világ összes legjobb játékosa ott játszik abban a bajnokságban. Nyilván Haalandnek kellett volna kapni, ez szerintem nem kérdés. Nyilván előtte meg volt ez, amivel csodálatosan lehetett tematizálni a labdarúgást és a szurkolókat, a foci szakmai része iránt annyira nem érdeklődőket azzal, hogy
két pólusúvá tették, egyik oldalra felsorakoztak a Ronaldósok, a másik oldalra a Messisek, és ez ment, és ebből rengeteg pénzt ki lehetett csiholni. Nyilvánvaló, hogy amikor hogy De Bruyne is megkaphatta volna már egyébként, ha máskor nem, ő is például idén, tehát hogyha csak tényleg a játéktudást nézzük, az megint egy más kérdés, hogy Bajnokok Ligáját viszont pokoli nehéz nyerni, és ennek pont azért pokoli nehéz egy angol csapatnak Bajnokok Ligáját nyerni, mert kis túlzással ott minden mérkőzés élethalálharc, míg azért valljuk be őszintén, egy olasz vagy egy spanyol bajnokságban azért jóval több a reszli csapat, aki ellen mondjuk adott esetben sokkal könnyebb rotálni, de ha nem is rotálsz, akkor sokkal kisebb a tempó. Tehát nyilván mások is elmondták már, BL-t Angliából azért nehéz nyerni, mert maga a Premier League pokoli nehéz, és pokoli nehéz oda kerülne a legjobb négybe. Tehát ha nézzük meg, hogy mondjuk az elmúlt 30 évben a Real Madrid és a Barcelona hányszor szorult ki a top 4-ből, vagy top 3-ból Spanyolországban, ezzel szemben mi öldöklő harc megy azért, hogy BL-ben vehessél részt a Premier League. Igen, hogyha élünk a gyanúperrel, hogy Messi ezt a világbajnokságon nyújtott teljesítményért érdemelte ki, akkor most játszunk el a gondolattal, hogy a VB döntő másnapján van a aranylabda szavazás, illetve az átadás. Melyik őtök kire voksolt volna? VB után egy nappal. Wayne Rooney. Ryan Giggs, nem? Fú, ez jó kérdé, Bappé. Én is rá szavaztam volna egyébként. Látványos. Egyébként ez kicsiben így benne van az egész csata, hogy Bappé vagy Messi, mert a gólokat, azt, ami az emberek tudatában vagy emlékezetében elsősorban megmarad, az Bappé rúgta. Akkor te mondd Kolomuánit. Ha meg valaki tényleg úgy nézi, hogy mondjuk egy nem biztos, hogy a korábbi argentin válogatottaknál feltétlenül jobb, edző tekintetében mindenképpen szervezettségben jobb argentin válogatottat bevitte a világbajnoki döntőbe, és meg is nyerte Lionel Messi, azért az ő szerepe ebben elvitathatatlan volt. De valószínűleg tényleg az, hogy hát Bappé rúgott 3 gólt a VB döntőben. Akkor, és akkor kit írnál a cetlire, amit bedobsz az urnába? Hát fogalmam sincs, Krisztián. Én ezt az egész aranylabda szavazást annyira gyűlölöm, hogy el nem tudom mondani. Akkor jó, hogy ide hozzá. Sajnos beszélek. Túl vagyunk a nehezén. Jöhet a vidik. Arról nem is beszélünk, hogy oké, egyébként én azzal egyetértek, hogy a világ labdarúgásának két egészen meghatározó fenomenális alakja volt. Ez túlzásban van, mivel nyilván az ő párharcuk, meg amit erre fölépítettek. De valóban, aki 50-es éve rugdosta a gólokat fénykorában, az nyugodtan megkaphatja az aranylabdát, de tudjuk, hogy nem lehet almát körtével. A világ legjobb hátvédei nem kapták meg, pedig egy Paolo Maldini a futball művésze volt. Ugye Cannavarót mondtad neki, egy világbajnokságon kellett élete meccseit játszani, hogy egyszer megkaphassa, de rengeteg kapust, hátvédet, szélső hátvédet, középpályást. Paul Scholes, aki a futballnak hát legalább akkor a zsenie volt, mint Messi szerintem egyébként. Igen, az, csak az nem a góllövő ember volt. Tehát a Scholesról még a futballhoz legjobban értő, vagy a legnagyobb zsenik is azt mondják, hogy nem volt ilyen pali a földön, mint a Paul Scholes, és nemhogy nem kapott, hát a közelében nem volt az aranylabdának. Hát, ott volt Virgil van Dijk 3 évvel ezelőtt, amikor BL-t nyertek, bajnokságot nyertek, Kloppal tényleg egész elképesztő szezon, és aztán a harmadik lett, és akkor mondták, hogy hát mi a vélemény két riválisról, Messiről, és kik azok? Tehát ő egyáltalán fölkerült a listára, és visszatérve még itt gondolkodtam közben ezen, amíg annyian okosokat mondtátok, hogy Kisszoboszlai egyébként bekerülhet a 30-ből, sőt a 20-ba is, de vagy bajnokságot, vagy FA kupát, vagy Liga kupát nem árt, ha nyer. Illetve a válogatottnak első helyen, ha kimegyünk az EB-re, és ha az első kalapból jövünk, tehát akkor kerülhet ő szerintem oda közel a top közelébe. Valami nyernie kell a Liverpoollal, és a válogatottal meg tényleg elsőként kell kimenni. Ha a magyar válogatott egyébként mindenkit meglepve egy óriási bravúrt érne el az Európa-bajnokságon, ami nem a csoportból való továbbjutás jelenteni, hanem mondjuk bemenni a 4 közé, tehát ilyen horvát szintre. Ott nyilván Szoboszlainak olyan nimbusza és kultusza lenne ettől, hogy ott akár be is kerülhetne. Én azzal zárom, hogy a magam részéről a Messi új aranylabdájának egyedül azért örülök, mert hát ha a válogatott futball egy kicsit tényleg visszább kerül, nem így van egyébként, tehát ez illúzió. Mert a klub futball olyan szinten uralja ma a világ labdarúgását, hogy a válogatott labdarúgás az gyakorlatilag egy ilyen másod-harmad rangú dolog lett, a nagy sztárok inkább lemondják, megsérülnek, jobban figyelnek arra, hogy a klubjukban pénzt kereshessenek. Nem azért még fontos, még a nagy sztároknak is fontos, hogy a válogatott, a haza, a himnusz, a saját szurkolók, hiszen pont azt most gondolta egy Bruno Fernandes
éppen milyen küzdelemben van. Hát mondjuk nagyon rossz csapatban játszik a klubjában, az biztos. És mit produkál egyébként a portugál válogatottban saját szurkolói előtt. Tehát én szerintem a válogatott foci nagyjából a helyén van. A VB-vel van baj. A VB-vel pedig az a baj, hogy annyira sűrített program, annyira innét, onnét, amonnét jönnek, hogy nem sikerül ott azt hozni, amit te szeretnél. Tehát nincs előtte az a 4-7-es felkészülés, ami 2016-ban mondjuk Bestorfnak rendelkezésére állt, és amitől jó volt nézni azt a magyar válogatást. Tök jókat mondasz, közben egyfolytában magamat látottam a képernyőre, remélem nem rontott el a képkeverő, de ezt... Annyira szép vagy, Zoli. Ezek Tomi gondolatai voltak, nem egyébként csak Tibi elfelejtett keverni közben. Még aztán annyit, hogy ahogy az elmúlt 15 évet uralta ez a két úriember, 25 évben aluli labdarúgókról beszélünk, nem biztos, hogy a marketing osztály a FIFA-nál nem építi fel egy Haaland-Mbappé csatára az elkövetkező tévédévünket. Tehát én most hirtelen erre gondoltam, hogy ez egy reális veszély. Most kit mondtatok? Te mondtad Mbappé-t? Mbappé-Haaland. Mbappé-Haaland. Ott egy tartózkodás, én meg nem fogom eldönteni, én Fiola Attilát mondom, és akkor nem döntöttünk el semmit. Ha már az életműnél tartunk, Fityó is megérdemel egy életműdíjat. Azt kérdezted, hogy a VB másnapján... Nekem nagy kedvencem egyébként, Fityó. Igen, bocsánat. A VB másnapját kérdezted, tehát, hogy amúgy a... Önám akkor is Fiola. Az nem baj, hogy nem voltunk ki, nekem az nem zavar. Én is a Fiolát mondom, jó? Egyébként Ronaldo, hogy kiesett, azért legyünk őszinték a VB-n, az utolsó két meccsen már Gonzalo Ramos kezdett a helyén, aztán nyilván visszaküzdötte magát a közvélemény visszatette. Jó, de ő volt a legjobb kispados a világon. Na, jó, akkor a Vidit behozta Cristiano. Kénytelen vagyunk kicsit foglalkozni Fiola Attilával, aki a lelátóról Kalmár Zsolt mellől nézte végig ugye a Vidinek a Diósgyőr elleni 4-0-ás győzelmét. Őszintén szóval én, amikor azt olvastam, hogy itt Kalmár sem játszhat, kicsit azt gondoltam, hogy eleve azt gondoltam, hogy lesz azért problémája a Fehérvárnak ezzel a meccsel, de hát ez lett a legsimább, és szerintem egyébként a legjobb játékkal is megnyert meccs eddig a szezonban. Nyilván ilyenkor ilyen teoretikus szinten fel lehet hozni, hogy most akkor jót tett a csapatnak, hogy nem volt ott Kalmár. Ugye a közvetítésben elhangzott, hogy erős kötöttség, hogy a játékosok szinte automatikusan minden szituációban őt keresik, amikor a pályán van. Ez meg most egy gördülékenyebb játék volt, ráadásul az a Christensen rugott gólt a képen a helyette került be a csapatba. De mindegy, ettől függetlenül ritkán tudunk örömteli hangulatban beszélni a Vidiről ebben a műsorban az utóbbi hónapokban. Most legalább azt kijelenthetjük, hogy szerintem ezzel a teljesítménnyel amúgy igazolta a csapat, hogy azért itt nem kell nekünk a kieséstől tartani. Az más kérdés, hogy kéne idegenben néha egy pontot szerezni, és akkor még meg is, akkor nem kéne azzal megelégedő, mondjuk a hetedik hely az elérhető. Ugye több mint egy éve nem nyert a Vidi idegenben. Hát akkor kell beszélgetni, amikor hazai meccset játszik a Vidi, ugye most a hétvégén is Vidi Újpest van. Hazai pályán egyébként tényleg szerintem reális esély van arra, hogy ezt az Újpestet el lehet kapni, le lehet győzni, hát főleg mert ugye a Vidinek hétközben most nincs érdekeltsége, ugye a nincs Magyar Kupában. Nincs tennivaló, igen. Erről időben gondoskodtunk. És egyébként akkor, tehát most ha hétvégén nyer a Vidi az Újpest ellen, akkor ugye úgy nézel ki, hogy 17 pontod van, 3 pontra a mondjuk dobogós Újpest mögött. És az már nem olyan rossz. Nyilván ehhez tényleg hozzá kell tenni azt, hogy el kell kezdeni nyerni Mezőkövesden, Kisvárdán, Miskolcon, és akkor egész vállalható lesz ez a szezon. Én sem gondolom, hogy lennének kiesési gondok, főleg amíg az ellenfél párosával állítatja ki magát. Ugye voltak-e rossz májú kommentek, hogy a Vidi hazai pályán 9 ember ellen játszik mindig, de mind a 4, ugye MTK, Diósgyőr, mind a 4 kiállítás jogos volt. Jogos volt, és nyilván nagyon-nagyon rossz szájízzel olvasom, hogy ez például egy edző azzal vagdalkozik, hogy az ellenfél nem által ott védekezni, tehát ők jobban szerették volna tényleg, hogyha kirohannak, a védekező csapat rúgott 4 gólt. Megkontrázni. A hazai pályán ugye az elmúlt 4 meccsén 13 gólt rúgott a Vidi, tehát arra nem lehet panasz, hogy itthon ne lenne elég attraktív, meg eredményes a csapat. Valóban óriási kontraszt van a hazai és az idegenbeli mérleg között. Ami bennem felmerült, hogy ezt látva, hogy ez a csapat most így játszott a Diósgyőr ellen, és hogy voltak ilyen egyéni teljesítmények, valóban a keret talán nem ad okot túlzott aggodalomra, még ha beszéltük is sokszor, hogy azért nem ez a legerősebb
az NB1-ben. Tomi, te pont itt azt mondtad, hogy a Diós Győrnek például mennyivel erősebb kerete van, hát most ezen a meccsen ez nem látszott. Most hullám völgybe vannak. Hogy az edző valójában mit tud ehhez hozzátenni, mert mindig beszélünk Zselákról is, aki láthatóan élvezi a csapat bizalmát. Nekem változatlanul markáns belenyúlások a meccsekbe azért hiányoznak. Most is azt éreztem, hogy már emberelőnyben is voltunk, már vezettünk is, láthatóan volt azért néhány játékos, amelyiknek volt erőléti problémája, és akkor így a 75-80. Perc környékén kezdett cserélgetni posztokra, tehát hogy nem volt meg az a gyilkos ösztön, hogy na most akkor rájuk megyünk, és akkor végleg elintézzük az egészet. Nem tudom, szerintem egy kicsit ez a tökösség, ez a bevállalóság hiányzik belőle, és lehet, hogy ez hiányzik akkor, amikor például idegenben meg kéne lepni egy ellenfelet. Szerintem most kimondottan jól játszottak az eredményen túl. David Flores szerintem kimondottan jól játszott a középpen, jól összetette a labdákat, folytatta a játékot. A meccs után egy nyilatkozatát kicsit furcsállottam Kis Kuznyeszovnak, mert nekem az édesapja marad a Kuznyeszov, aki a Gázszerben fejezte be profi pályafutását. A Ferencvárosi Kuznyeszovra gondolsz, igen, ugye? Aki a Gázszerben fejezte be profi pályafutását. Kis Kuznyeszov is a Fradi nevelés. Igen, és nagyon furcsa volt, hogy fővárosi kolléga mondta, hogy hát nem volt a támadójáték, elég attraktív, nem voltak elég bátrak, és mondta, hogy hát nem egy meccset néztünk. Érdekes volt a reakciója, de az biztos, hogy ők nem kaptak még ki az idei szezonban 4 góllal, és mi sem nyertünk 4-gyel, tehát ez volt az a meccs. Én azt éreztem, hogy a Vidinek tényleg minden jön, mint ahogy visszacsatolok néha a Paksra, nagyon sok meccseket látom. 6-ot kaptak az Üllői úton, minden bejött a zöld-fehéreknek, azóta meg a Paks csak nyer. Tehát a néplegeti zöld-fehéreknek. De az biztos, hogy... Sőt, bocsáss meg, ott ugye már a második fél időtől, hogyha számítod a Paks teljesítményét, mert ott váltott egyet ugye Bognár György az első fél idő után, onnantól kezdve egészen elképesztő, gyakorlatilag ha nincs az első fél idő, nyilván van, akkor most vezetni a tabellát a Paks. Igen, tehát vannak meccsek, amikor minden jön, és én a hétvégén ezt éreztem a Sóstói stadionban. A Vidinél egyébként szerintem most ez az a mérkőzés, amit így el kell felejteni, ki kell dobni a kukába, és továbbra is azt kell nézni, hogy miért döcögött a játék az MTK ellen, mikor már csak 9-en voltak, miért volt még mindig helyzete az MTK-nak, és miért nem megy mondjuk idegenben, mi volt a Debrecen ellen. Tehát ezekre kell fókuszálni, ebből nyilván az önbizalmat tovább kell vinni, meg azt a fajta az érzést, hogy mi tudunk jól játszani, meg tud a csapat így nyerni, de ebből ez most, tehát hogy ez nem ez a tendencia jelen pillanatban, hogy a Vidi mindig így játszik, ez jó lenne, de tényleg inkább még mindig azt gondolom, hogy a problémákkal kell foglalkozni, és a gyengeségeket kell minél jobban kiküszöbölni, és akkor lehet itt adott esetben még egy jó téli átigazolással olyan reményei a csapatnak, hogy mondjuk odaér a felsőház a piros közepén. Fölé. Ez a meccs egyébként engem abban megerősített, hogy ez sokkal inkább középcsapat, mint kieső jelölt ez a Videóton, a tabellán elfogadott helyezése alapján is. Hát főleg, hogy azért vannak csapatok most már azért 3-4, amik húzamosan úgy tűnik, hogy alattunk van. Más kérdés, hogy a Kisvárda, majd elkezd most hazai meccseket játszani. 9-et játszik otthon. Azért az legalább olyan irreális lesz, mint ahogy előtte csupa idegenben, tehát nekik azért jöhet még most a jobb szakaszuk. A védekezés valóban egyébként ugye nem is tudom mennyi meccs után az első volt, amikor nem kapott gólt a Vidit, nem csak a 4 rugottat kell értékelni, hanem ezt is egyébként, ez Zselák is emelten, nemrég ugye volt ezzel kapcsolatban szerkezetváltás is, mert eddig azért nagyon könnyen engedte valóban akár még emberelőnyben is a csapat a helyzeteket. De a hétvégén az Újpest ellen is ez lesz a kérdés, hogy emlékezve az első fordulóbeli mérkőzésre, ott is megvoltak a Vidinek a helyzetei, nem is feltétlenül játszott eleinte rosszabbul. Nagyon gyors és erős az Újpest átmeneti játéka, átszaladtak kétszer a félpályán, és eldöntötték a meccset. Nyilván itt megint az jön, hogy az edző meg tudja jól szervezni majd ezt a védekezést. Én Kajzi véleményét osztom, nagyon szupi volt, nagyon ügyesen fociztak, de azért ettől még nem fogunk most hanyatt esni. Azért ebben a 12 csapatos bajnokságban 4-et nyersz, és ott vagy a dobogón, de ez lehet egy átmeneti állapot. Jó, hát a Vidinek kicsit többet kéne, de szóval azért remélem, hogy legközebb nem úgy futnak ki a pályára. Múltkor rúgtunk egy 4-est a Diós Győrnek. Mi probléma lehet a Lilák ellen? Az szerintem óriási probléma lenne. Elég sok negatívum van
a számlán, amit gyorsan pluszra kell fordítani. Gyorsan kiszámoltam, hogy mi lesz, ugye a Vidi legyőzte 4-0-ra Diósgyőrt, a Fradi 2-1-re győzte le a Diósgyőrt ugye igen, múlt héten, igen. Most a Fradi legyőzte 3-0-ra az Újpestet, úgyhogy 6-0-ra. Ó, ügyes. Jó. A helyes megfejtők között, akik megírják nekünk, hogy ez hogy jött ki, Kajzer Tominak, a stúdió belépőt sorsolunk ki. Igen, hát... Bérletet a C-pályára. És azt hogy láttátok ezt a Kalmár nélküli játékot? Ugye nagyon sokszor elmondtuk, hogy remek erősítés, meg nagyon jó igazolás volt, és nyilván utolérnie még kellő magát, most ebben a sérülés nem fogja azért sokat segíteni, de pályán kellett tartani, meg pályára kellett tenni, hogy valóban a csapat is egy kicsit talán önbizalomban is jobban álljon, viszont hát most ezen a meccsen úgy tűnt, hogy működött nélküle is a játék. Persze hát kérdés, hogy egy ilyen klasszist, aki adott kereten belül ilyen szintet képvisel, szabad-e kihagyni? Ja, amit mondtam én is, már többször, meg amit mondanak a szurkolók is, hogy Kalmár érkezése nagyon-nagyon jó, nagyon-nagyon fontos, hasznos, nagyon jó futballista, csak meg ne sérüljön. És most ez a mérkőzés erre pont jó volt, hogy már egy mérkőzés biztosan nyert a Vidi, ami nem játszott a KZ. És akkor ez azt mutatja, hogy lehet nélküle is nyerni. Tehát ez ilyen szempontból jó. Kalmár egyébként szerintem nagyon-nagyon hasznos. Nyilván azt meg, tehát hogyha ahogy egyébként mondjuk az MTK ellen az első, nem a második kiállítás, ugye Tián, vagy kikapta, ugye volt Kádárnak a hülyesége, és ugye ott azért kaptam, azért jött a második kiállítás, mert már ugye negyedszer rúgta meg Kalmárt. Tehát, hogy figyelnek azért erre a csapatok, és ezért kell megtanulni úgy játszani Kalmár nélkül is, hogy közben Kalmár a pályán van, mert nyilván meg kell kivenni a rendszerből. De erre jó volt ez a meccs, hogy elmondható, hogy egyet már nyert a Vidi, amikor nem volt Kalmár a pályán. Jó, hát bízzunk benne, hogy valóban az Újpesten, én azt mondtam a Diósgyőr meccs előtt is, hogy ez egy értékmérő lesz, mert ez a Diósgyőr nem rossz csapat, bár most hullámvölgyben vannak. Most az Újpest megint mondhatjuk ezt, hiszen kaptok egy sima hármast a Fraditól, de nyilván úgy jönnek ide, hogy azért itt jobbak lesznek. Beszéljünk egy kicsit, hát mondanám, hogy kosárlabdáról, de kosárlabda kapcsán inkább az a botrány érdekel, vagy azzal kapcsolatban a véleményetek, mert ennek azért nagyon erős visszhangja volt a szurkolói körökben, meg az országos kosárlabda közbeszédben, ami történt itt a Szolnok ellen. Az a baj, hogy Tominak van ugye élsportolói múltja közülünk, de nem olyan sportágban szerepelt, ahol szembesült volna azzal, hogy mondjuk a szurkolók 40 percig az anyukáját, vagy a barátnőjét, vagy a feleségét szidják, és emlegetik a magánélete pikáns fordulatait. Vojvoda Dávidnál ugye egy kicsit elszakadt a cérna, de csak olyan értelemben, hogy egy gesztussal jelezte a szolnoki szurkolók felé egy kosár után, hogy azért hallja. És ebből aztán pályáról locsolt sör, meg megvadulás lett, és aztán az interneten Vojvodát hát mindennek nevezték a szolnokiak, nyilván csak úriembernek nem. Ami számomra azért döbbenetes, mert azért nehéz lenne összeszámolni, hogy mi mindent köszönhetnek neki az elmúlt évekből. Tehát ő nem egy játékos a sok közül, hanem az, aki neki bajnoki címeket, meg kupagyőzelmeket, meg nemzetközi sikert is hozott. Bevallom őszintén, nehéz ilyenkor, mert az etikus énje az emberek azt mondja, hogy igen, egy sportolónak tűrnie kell. Tudja, hogy a néző megváltotta a jeggyel a jogot arra is, hogy kiabáljon, nem szabad visszaszólni, nem lehet visszamutogatni, de mégis, amikor folyamatosan a saját csapatod, a saját kedvenced kapja, akkor azért tud elnézőbb lenni az ember. Nem tudom, ti melyik oldalon álltok ebben a vitában, hogy szabadott volna-e Vojvodának visszaintenie? Szabadott. De nem, nyilván nem, de igen. Tehát pont ez, amit elmondtál, hogy nyilván az ember ezeket a típusú játékosokat szeretik, akiket lehet anyázni, hogyha ellenfél, és imádod, hogyha a sajátod. Egyébként az abban tök igazad van, hogy azért Szolnokon is elmennek ám a... Tehát, hogy tényleg Vojvodának mit köszönhetnek, és most nem azt mondom, hogy tenyerükön kell hordozni, de hát emlékszünk arra, amikor ők itt Keller Ákos szitták, majd következő évben Keller Ákossal lettek bajnokok. Hát most nem, ilyenek a szolnokiak? 6 évet játszott ott Vojvoda, Kaposváron kezdett volt Zalaegerszeg, Paks, és aztán minket nagyon sokszor megvert. Tehát jó néhány kupa döntő, bajnoki elődöntő, amikor elképesztően jól játszott. Bajnoki döntő is volt. A kupa döntőt, amikor megnyertük mi 17-ben, akkor a Lóránt Peti Vojáról dobta azt a
azt a flótert, amivel Győrben. Végül is igen. Így van, amivel végül is nyertünk, de aztán inkább arra emlékszem, hogy Boya vert meg bennünket. És jött ez a lehetőség a Reggio Emiliából, amit el kellett fogadni az olasz élvonalban, egy középcsapat, vagy egy élvonalban igyekvő együttes, de aztán a Covid miatt nem úgy alakult ez a szezonja, nem volt vele a család sem, akkoriban is hazajött, és úgy döntött, hogy 31 évesen egy új impulzust szeretne, és közelebbnek tűnt a fővárosnál, Székesfehérvár, Kaposvár, ahol a szülei laknak. Tehát úgy döntött, hogy változtat, és kapott egy ugyan ajánlatot, mint Szolnokról, és ezt elfogadta. És én is elfogadtam volna a helyébe, mert még egy klubnál tudok bizonyítani, kimegyünk a nemzetközi porondra, a válogatottság ugyanúgy megvan, kicsit újraépítem magam címszóval, illetőleg kap egy új lendületet a karrierje, 30 évesen, és abszolút érthető volt. És a szónokja viselkedése, ez bejött, mert a Vólyom volt, hogy nem meghűlt, de eszebeszetlen elkezdett dobálni. Nem csak akkor a szónokiak, hanem a Matthias Zollner is, ahogy viselkedett vele a lelátón. Tehát voltak olyan megnyilatkozások, tehát a Vólya eldobálta a labdát, tehát két oldalról jött a negatív, tehát az edző sem feltétlenül kezelte úgy mindig, ahogy Vólya kapcsán elvárható, tehát azt a bizalmat szerintem nem érezte a német edző kapcsán, meg erre jöttek még ezek a lelátói megjegyzések is. Ott volt valóban felelőtlen néhány labda eldobása, ami miatt azokból a meccsekből nem jöttünk ki jól. Most az edzővel látható nagyon jó kapcsolatot ápol, és most egy nagyon jó énjét váltották ki a szolnokiak azzal, hogy belehergelték abba, hogy még jobban játszom, még több kosarat dobok, és aztán elszakadt a célnak. Azt nagyon nehéz lehet, miután tényleg nem voltam ilyen sportoló, még csak középszintű sem, de az biztos, hogy nagyon van egy, mi az a pont, amíg még kénytelen vagy tűrni, és szerintem a szolnokiak ezen a Vólya kapcsán minden meccsen túl mennek. Az az igazság, hogy itt okés okozat van, tehát amikor ilyen hosszasan szidják valakinek az anyukáját, vagy az anyuka is tehet róla. Vagy őt magát, szóval, hogy én sose voltam én sportoló, hanem csak egy jó érzésű szurkoló, de azért van egy határ. Nyilván egy kosár, egy éles kosármeccs, vagy foci meccs azért nem a Magyar Állami Operaház lelátója, meg nem az a hangulat. És ezzel azt akarod mondani, valami hogy belefér... felső karzat. A hangulat, jó? A hangulat, azért nem biztos, hogy... A hangulat, mármint a hangulat, meg az atmoszféra, igen. Meg hogy mit szabad, meg mi az etikett, de azért van egy éles határ, amit szerintem... Ne énekel a fa! A szurkolónak azért illik betartania, és ha ez nem megy, akkor ki kell vezetni a mérkőzésről, mert ezen a meccsen gondolom gyerekek is ültek a nézőtéren, és azért a magyar futball NB1-ben, ugye, amint történik valami komolyabb rigmus, a hangos bemondónak azonnal rendre kell utasítania, hiszen ez tényleg nem illik. Nekem, én ezt nagyon-nagyon nem szeretem, és az különösen fájó volt például, hogy az Európa-bajnoki siker után, mikor és megint Fiola Attilát kell felhoznom, bevágta a franciáknak azt a gólt, és az első Vidi-Fradi meccsen a fradisták kórusban szitták Fiolát. Egyébként azt hiszem, hogy talán olyan komolyabb indokok nem is lett volna, csak úgy reflexből. Ez nem szép. Hát Vojvoda Dávid kapcsán is nyilván a szolnokiakat nem az érdekelt, hogy amúgy a válogatott színeiben milyen igen, jó de azért de bizonyos személyiségeknél, akik kiemelkedőt tettek a válogatottért, főleg a saját klubcsapatukért, korábban, tehát ott azért meg kellene válogatnia. Meg nem csak az, nem arról van szó, hogy Vojvoda ősszolnoki, még már szépapja is szolnoki volt, hogy ő szolnoki nevelés lenne, és ő a Szolnokot a nagyobb pénzért elárulta volna a Fehérvárért. Nem erről van szó. Ő Fehérvárra is idézőjelben nem megbántva Vóját, de zsoldosnak ment, mert ott fizették akkoriban a legtöbb lóvét, nagyon sokat köszönhet a Szolnoknak, meg a Szolnok is neki, aztán a Laci mondta, hogy történelmileg eligazolt Olaszországba, és utána úgy döntött, hogy nem a Szolnokra megy játszani, hanem ide Fehérvárra. Hát igen, van ilyen a sportban, és egyébként valóban azt nehezményezik, amennyire én utána olvastam, hogy utána, miután visszajött Olaszországból, nem őket választotta. Nyilván ilyenkor nem jut eszükbe, hogy előtte meg nem minket választott, vagy nem a Paksot, vagy nem a Kaposvárt, hanem őket, akkor az olyan magától értetődő volt. De ezek egyébként szerintem csak ilyen kifogások, ilyen... Itt is te vagy, tehát hogy ide jött Fehérvárra, ahol te laksz, mert téged kedvelnek szólókon, ugye?
Hozzáteszem, hogy pontosan ugyanezt történt Lórán Petivel, aki szintén nagyon meghatározó jó játékosuk volt, nem annyi időn keresztül, mint Vojvoda, és aztán ugyanúgy mindenféle egészen hihetetlen dolgokat terjesztve róla fújoltak ellene. Nehéz ezt néha épésszel megmagyarázni. Ők állítják, hogy például Keller Ákos sosem bántanák. Azt tudjuk, hogy itt autistázták, amikor még az Albában játszott, de utána elment Szolnokra, és hát akkor ők megszerették. És a Keller Ákos ezek szerint korrekt nyomokat hagyott maga után. Hasonló történet. Nagy Laci megszületik Fehérváron, a Katona édesapja kapcsán, nem is élnek itt semmit, Szegeden elkezd kézilabdázni. 23 éves koráig felnő a világ legjobb korosztályos játékos, elmegy közel 10 évre Barcelonába, majd úgy dönt, hogy hazajön. Megkérdezi a menedzsere, hogy mi a megoldás, és megbeszélik a szegediekkel, hogy mennyire jönnek vissza. Ők azt mondják a szegediek, hogy ezt nem gondolnánk, hogy ezt szeretnénk kifizetni, majd ő elmegy Veszprémbe, és egészen elképesztő évek zajlanak, hogy Nagy Laci, amit kap Szegeden, tehát félelmetes dolgok. Ott azért egy kétpólusú iszonyú ellentét van. Tehát az Alba Szolnok sem gyenge, de a kosárlabda azért több szereplős, tehát a körmendiek a zalaegerszegiekkel, a szolnokiek a fehérváriakkal, a körmendiek a fehérvár. Itt nagyon sokan gyűlölik, vagy utálják, nem gyűlölik, inkább utálják egymást. Nyilván a Szeged-Veszprém az egy végtelenül kiélezett itt egy dolog. Csapat, ahol felnő egy játékos nagyjá válik, utána az a szurkoló kezdi úgy érezni, hogy ő a miénk. Igen. És mi neveltük, nekünk érje el a sikereket, és hogy gondolja, hogy ráadásul egy hazai riválishoz külföld, nagyon sokan választják azt, hogy van ajánlatuk egy hazai riválistól nagyon sok sportágban, jobbnak látják inkább elmenni külföldre, mert abból nem lehet baj. Tehát itt a sport kitermel ilyen dolgokat, itt a kevéssé intelligens szurkoló éli meg, hogy ha itt kezdett, itt lett ismert, itt lett sikeresítmény, megfizettik, hogy gondolja, hogy ő másnak is szerezdi a dolgokat. De azért a határok is fontosak. Tehát én értem, hogy egy szegedi méréli meg rosszul azt, hogy Nagy László Veszprémbe jött haza. Nyilván kíváncsi leszek, hogy 10x év múlva Szoboszlai Dominik hazajön a Főnixbe nevezetni. De hogy a határok nem mindegy. Tehát nyilván be lehet szólni, lehet fújolni, hogyha mondjuk tényleg Vojvodánál van a labda, de az, hogy 40 percig szidd az anyját, az azért nagyon erős túlzás, én azt gondolom. És pontosan az a szituáció szerintem, hogy Vojvodának köszönhet annyit, mondjuk egyszerűen Szolnok, és a vojvodai Szolnoknak, hogy idézőjelesen le kell tudni ülni egy meccs után, és meg tudni inni egy sört, nagyon hülyén fogalmaztam, de hogy ráadásul személyes tapasztalat, hogy a leghangosabban gyűlölködő és köpködő szurkolókkal is egyébként le lehet ülni, amikor akár nézszegőzt, akár civilbe találkozol, erről tudnék mesélni, bár én nem játszottam soha Szolnokon, viszont annyit még, és ezt egy kicsit rossz érzéssel mondom, remélem senkit nem bántok, hogy mindig tudták az ellenfelek szurkolói, voltak ennél sokkal véresebb, meg vérmesebb, meg keményebb időszakok, hogy Fehérváron lehet balhézni. Legendás volt annak idején, Laci biztos emlékszik, az őrmester Kft. Biztosította a csarnok rendjét, ami gyakorlatilag egy rendőrruhába öltöztetett nyugdíjasok voltak, akikből nem nézted ki, hogy megfog egy kigyúrt, vagy egy vérgőzös kopaszt és kiemelés kikíséri. Általában ez a szép szóval meggyőzés ment. Volt egy olyan nagyon markáns vezetőjük. Volt, hogy Nagy Gábor, Isten nyugosztai, ugye a legendás klubbelnök, oda sétált a vendégszurkolók elé az öltönyébe komótosan, és mutogatott, hogy de miért? Hát ki fogjuk üríteni a szektort? Hát itt tényleg. Tehát itt nem történt az, hogy a vendégszurkolók trágára kiabálnak, sört locsolnak, köpködnek, és akkor nem szó szerint kívánom, Isten ments, tehát nem azért mondom, hogy valaki úgy pofán veri őket, tehát szembesülnek valami szigorú intézkedéssel. Akkor te kimész. Akkor megfogja biztos, ez minden csarnokban így menne egyébként, mondjuk főleg, ha pályára dobálnak, vagy köpködnek. Fehérvár ez ilyen, itt lehet, és ez azért is van, és itt egy kicsit azért hiányoltam, hogy a fehérvári szurkolók pedig azért ennél vehemensebben állhattak volna oda, mondjuk Vojvoda mögé. Tehát ilyenkor egy hazai szurkolótábor, ahol van, ha az ő kedvencét szidja teli torokkal az ellenfél szurkolótábora, akkor az a minimum, hogy minden kosara után kórusban élteti a nevét, tapsol neki, és ezzel is cikizi az agyérgöcs határán lévő ellenfelet. Szurkolóizmus is kezd egy kicsit kikopni. Egyébként pont a hétvégén a Fradi Újpesten, vagy Fradi Újpest előtt próbáltunk szurkolókkal beszélgetni, sokakkal sikerült is, és találkoztunk. Őzike? Nem, vele nem. Vele ott szaladgált a sajtóhely mellett ugye a VIP részen. De hogy találkoztunk egy házaspár, egyébként pont szolnokiak,
hogy ők életükben nem voltak foci meccsen, nem szeretik a Fradit, az Újpestet, őket ide most meghívta egy baráti házaspár, ráadásul Szolnokról jöttek, és még Szolnokon se a kosárlabdát, hanem itt, ami mit szeretnek, úgyhogy, mert hogy ha meg meghívnak, akkor meg eljössz, hogy divattá vált egy picit, és hogyha ha van egy Alba Szolnok, aminek megvan a pozitív hozadék, amely jegybevételt generálsz, hogyha van egy Alba Szolnok mérkőzés, akkor arra azért kimegy az is, aki nem feltétlenül a legvehemensebb szurkoló, és az meg sajnos igaz, hogy szerintem az elmúlt években azért az igazi kemény mag, ilyen-olyan, amolyan okok miatt, csomó minden oka van, azért kicsit meg kopott vagy foghíjasabb. A fehérvári kosárlabda soha nem volt kemény mag, ott az ultra hangulat nem alakult ki. És ezt most hiányoljuk, de egyébként ez nem is feltétlenül baj. Nem az ultrahangulat, vehemens szurkolás azért volt. Jó, hát minden esetre a csapat ugye továbbra is 100%-os a bajnokságban, de a nemzetközi kupát most hagyjuk, ott egyébként is különböző bonyodalmak vannak a héten, ugye elmarad a tervezett meccs az izraeli csapat visszalépése miatt, de utána jön a körvend, úgyhogy egy újabb vehemens szurkolótábor, remélhetőleg sportszerűbb hangulatban, és minden esetre bízunk benne, hogy... Igen, ott nem. Ott nem éppen, úgyhogy nem őt fogják szidni. Köszönöm, hogy itt voltatok. Hétvégén pedig akkor ugye a Vidi folytassa jó sorozatát, és az adás quintesszenciáját egy újabb rímben foglalnám össze. De ez már Krisztián ihlette. Nem, Krisztián ihlette. Megverjük a violákat, aranylabdát fiolának. Hát ez csodálatos. Köszönjük szépen a figyelmet mindenkinek, viszontlátásra. A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.